Hát igen, kalandos utunk végéhez közeledik, és megérkeztünk a szobánkhoz, a Grand Hotel Hyatt Dubai. Igen, és akkor nyílik is. Lássuk, miből élünk. Igen, van itt egy van itt egy gardrób. Jó, köszönöm szépen segítség. Wow! Akkor ezzel így örömben nem vagyok ilyen szempontból. Van itt egy gyönyörű szép gardrób. Van itt egy még gyönyörűbb fürdőszoba. Jesszus Mária! Azt a kurva mindenit! Hát, igen. Csomagolt fejűéknél pontosan tudják, mitől döglik a légy. Nem bánnám esetleg, hogyha a villany is felkapcsolódna. Hát, a szoba gyönyörűen néz ki, azt már mondom. Hát egyszerűen csodálatos. Csak mindjárt megpróbálunk egy kis fényt is csinálni, hogy azért látszódjanak a dolgok. Számomra érthetetlen, hogy miért francia nem bírom felkapcsolni ezt a rohadt villanyt. De majd mindjárt kiderül. Na, ez az. Hát, igen. Igen, és határozottan igen. Csodálatos. Mondhatni, nagyon elegáns, nagyon csinos, nagyon jó pofa. Mármint nem ő. Azt mondja, hogy... Nem bekaphatja, ha megengedi a főnöke. Nézzük csak meg, hogy mi van még errefelé. Esetleg itt át tudok menni a másik szobába? Vagy egyszerűen csak le van zárva. Nem tudjuk ennek az ajtónak a funkcióját, de nem is biztos, hogy kíváncsiak vagyunk rá. Hát, mondhatom, elég tetszetős. Csinos. Hát, gyerekek, meg vagyok győzve. Szép. Nagyon szép. Végre megérkeztünk. Nem volt könnyű, de azt hiszem megérdemeljük. Most pedig aludjunk, vagy 2 órát, mert már több nem fér bele. És megjött a csomag.